erősen beágyazódottak voltunk Nyíregyházán. Amikor gyerek voltam, Nyíregyháza egy 60 000-es város volt. Apám egy vállalatnál volt, egy középvezetői beosztásban, hát áruforgalmi előadó volt. Ez a melléktermék és hulladékgyűjtő vállalat volt egészen pontosan. Anyám viszont soha nem dolgozott, az a családi felállás volt, hogy a feleség az otthon viszi a háztartást, 3 gyerekkel. Általános iskolát ott végeztem, erről nem tudnék sokat mondani, mert hát nincs róla semmi emlékezetes, ami érdemes volna itt kibontani. Középiskolába Debrecenbe jártam, a Dohányipari Technikumba. És azt se tudom így utólag összerakni, hogy miért pont a Dohányipari Technikumba kerültem, ami egyébként lassan dicsekvésnek fog tűnni, hogy egyáltalán nem bántam meg, és hát sok mindent tanulhattam. Mondott, hogy Varga Betű volt, hogy tanárképzőre mentem biológia és mezőgazdaság szakra. Annyiban ez nem volt Varga Betű, hogy de fogalmam se volt, hogy hova menjek. Hát végül is ez egy haladék volt, hogy majd lesz valahogy. Elvégeztem a tanárképzőt, elmentem könyvtárba, jelentkeztem filozófia szakra, és kötöttem egy alkut a könyvtárnak a vezetőjével, hogy azt mondta, hogy nekünk nincs szükségünk arra, hogy valakit kiiskolázunk és filozófus legyen. Ez egyébként is egy szakszervezeti könyvtár volt, úgyhogy abszolút luxus lett volna nekik, hogy engem hát támogassanak, meg tanulmányi szabadságot adjanak egyebek, és azt mondta, hogy aláírja a támogató papírt, szükség volt erre a kiegészítő szakoknál, hogy egy munkahelyi támogatást vinni kellett, hogy indokolt, hogy én ide jelentkezem, de ha fölvesznek, akkor hagyjam ott a könyvtárat, és hát ez így is történt. A tanárok azok nagyjából ugyanazok voltak, akik a nappalin tanítottak. Egyébként jó szívvel emlékszem vissza, az egy izgalmas, nagyon jó korszak volt. Volt egy pár nagyon emlékezetes tanárom, akikre most is szívesen gondolok, viszont nagyon sokat tanultam tőlük. Munkácsinak a nevét megemlíteném, ő Husserről, Kantról tartott előadást, ezt ma használtam itt a tanításban is, a fenomenológiát, azt preferáltam nagyon sokáig, és hát benne volt az anyagban, és a maga, amit hoztam, ez a filozófia szakról jött, és hát alapvetően itt Munkácsi előadásairól jött. A 70-es évek elején volt egy váltás a vállalatoknál is, amiről Lengyel Gyuri is írt többek között, mások is, egy káderváltás, hogy a párt elkötelezettek helyét szakemberek váltották fel a 70-es években a vállalatok élén, és ez valamilyen módon végbe ment a felsőoktatási intézményekben, még a marxizmus-leninizmus tanszékeken is, hogy hát fontos szemponttá vált, hogyha valaki filozófiát tanul, az eltén végez el a filozófia szakot. A 80-as éveknek a legelején, egészen pontosan egészen 1980-ban Huszár indított éppen az is egy master képzés jellegű képzés volt, szociológia szakot. Ez nem levelező volt, és nem is nappali volt, de már öreg legényeknek, hát 30-valahány évesek voltunk, akik ebbe részt vettek. A minisztérium fizette a költségeket, úgyhogy én akkor de nem dolgoztam. Tehát fölmentést kaptam a tanárképző főiskolán a munkámhoz, nem is jártam el, nem kellett, mert az volt a dolgom, hogy elvégezzem a filozófia szakot. Ez mindenki így volt, aki Huszár-féle, vagy Huszár által szervezett szociológiára járt, ez 80 és 82 között volt, és Kovács Imre csoporttársam volt. És hogy még egy ilyen szerencsés elemet elmondjam, hát szeretném, hogy világos legyen, hogy milyen könnyen lehetett mozogni, hogy az ember csak kiállt az utcára, és már felfedezték. Töprengtünk azon, hogy milyen fajta kutatást kellene csinálni, még aztán kiokumláltuk, hogy a kis mezőgazdasági kistermelők és
háztályzókkal, egy ilyen borgyős ikletettség, hogy a társadalom, hát hogy a különböző előnyöket kapcsolati hálótól kezdve mit hogyan lehet átváltani másfajta gazdasági előnyökként, ez volt nagyjából a magva a cikknek. Akkor még nem volt cikk, csak elképzelés, és megkerestük Kolosi Tamást a Társadalomtudományi Intézetbe, és előadtuk neki, hogy járunk erre a szociológia KPSD-be, van egy ilyen témánk, és hát szeretnénk empirikusan is megnézni, és benyúlt a zsebébe, hát szimbolikusan adott nekünk egy kis pénzt. És a kis pénz az arra elég volt, hogy lejárjunk vidékre interjúzni, meg le tudtuk géppeltetni, gépidőt kaptunk, akkor az adatfeldolgozás az nem volt egy túlságosan egyszerű dolog, a várba volt egy nagy számítógép, és hát egyes intézetek be voltak ehhez kötve, de amit begépeltek adatot, az a várba dolgozták fel, és hát az meglehetősen komplikált is volt emiatt, mert otthon az ember kitalálta, hogy mit akar megnézni, milyen táblázatokat akar, milyen összefüggéseket akar megnézni, akkor volt egy ilyen formanyomtatmányomban kódutatisításokat kellett írni, és azt bevittem a tástudba, és ott az operátor begépelt, aztán egy következő héten, vagy 2 hét múlva mentem, és akkor már ki voltak nyomtatva a leporellók, amin rajta voltak az adatok. Szóval úgy ismerkedtünk meg Imirével, hogy csoporttársak voltunk, meg kifundáltuk ezt a közös kutatást, és akkor az önünkbe hullott egy kis pénz. Jöttem az egyetemre, Lengyel Gyuri hívott, ami úgy kezdődött, hogy írtunk egy tanulmányt, ami egy közös munka volt, nagyon kellemes volt a KSH, így van, a KSH-ba gyűltünk össze, hogy 2 hetente, és ott végig tárgyaltuk, hogy a dolgaink hogy állnak, és végül lett belőle egy cikk. Aztán Gyuri ezt követően hívott, éppenséggel lehetett valami üresedés, vagy nem tudom micsoda, és akkor szólt, hogy volna-e kedvem, amitől egy kicsit úgy megrémültem anyagi tekintetben, nem mondanám, hogy olyan túlfizetett lettem volna a Munkahogyi Kutatóintézetbe, de amit ott kaptam, ahhoz képest az egyetemi fizetés az szerényebb volt. Legalábbis ezek a rendszeres jutalmak, vagy szóval mindig volt valami űrügy a Munkahogyi Kutatóintézetben, aminek a révén hát plusz pénzeket adogattak, hogy évi 2-3 alkalommal még egy negyed fizetést, vagy fél fizetést még plusz kifizettek, miközben egyébként a 80-as évek végén már arról szólt a nyilvánosságban a közbeszéd, hogy ezeket a háttérintézeteket meg fogják szüntetni. A Munkahogyi Kutatóintézet is komoly bajba volt, miközben meg hát szórták szórták a pénzt, mondjuk azt, mert hogy ezek olyan kifizetések voltak, amely mögött nem volt plusz teljesítmény, hanem azon a jogon járt, hogy valaki éppen ott dolgozott. Lényegében a tanszéknek a irányultsága az sokkal erőteljesebben gazdaságszociológia volt, mint amilyen most. Hát most már gazdaságszociológia úgy tűnik, hogy nem sokára el lesz földelve. Ott meg többen is hát ebbe voltunk érdekeltek, és nagyon izgalmas ilyen beszélgetések is zajlottak, hogy Granovetternek talán Granovetter még művé volt egyszer, amit mindannyian elolvastunk, és még a társtanszékekről is jöttek át, emberi erőforrás tanszékről, Nagy Gyula, meg a mikroökonomiai tanszékről is jöttek, szóval több ember érdeklődött ez iránt. Szóval volt valami perskés, csak ezt akarom mondani, hogy egy Granovetter akkor még képes volt itt az egyetemről jó pár embert ott összerántani, hogy egy kellemes délutánt eltöltsünk. Szóval volt egy erős gazdaságszociológiai orientáció, ami nekem nagyon rokonszenves volt. Nem csak a saját érdeklődésemnél fogva, hanem úgy éreztem, hogy beágyazott az egyetembe is a tanszékünk, és hát odafigyeltek arra, mit csináltunk.
volt egy gazdaságszociológiai szakosztály, szerintem már nincsen ilyen, hogy gazdaságszociológiai szakosztály. Gazdaságszociológiai szakosztálynak az üléseire eljöttek többen itt az egyetemi tanszékekről, úgyhogy mi voltunk az előadók, mert kutatásunkról számoltunk be, vagy volt valami kitüntetett téma, és ennek a kapcsán zajlott valamilyen diskurzus, és hát ott voltak a kollégák más tanszékről. Amúgy is volt kívülről is, ma úgy értem, hogy az egyetem előttről is kapcsolatom, mondjuk Gedeon Péterrel kifejezetten jó viszonyban voltam. Hát még a társtudos korszakból, a társtudba sokat jártam, ott több emberrel jóba voltam. Ha mond, ez kell, hogy mondjon valamit, azért te se vagy már 18 éves, ez a Társadalomtudományi Intézet, most Politikatudományi Intézet becenéven fut. Kutatási pénzek is jöttek, közösen pályáztunk, és Otkát kollektíven is, hogy Czako Ági, Lengyel Győri, jó magam, Vajda Ági benne voltak, és volt egy pár empirikus kutatásunk a kisvállalkozás körébe, és hát még egyszer mondom, hogy ezzel viszonylag jó figyelmet keltettünk, mert sok embert érdekelt az, hogy hát hogy fog itt a kapitalizmus kinézni, vagy a piacgazdaság kinézni, kik ezek a szereplők. És akkor az empirikus kutatásnak a révén azért már sok mindent tudtunk, hogy kiknek van esélye mondjuk vállalkozóvá válni. Az úgy nagyon hamar kiderült, hogy jellemzően középkorúak vállalkoztak a 90-es évek elején. Könnyű rámagyarázatot adni, hogy aki kellő szakmai tapasztalatot és főleg kapcsolatrendszert képített még a vállalati pályafutásába, azt tudta átváltani a vállalkozásába, és tudott sikeres lenni. Szóval ez egy ilyen korszak volt, hogy favorizált volt a gazdaságszociológia. Hozzá kell tenni, hogy mikor ide kerültem, akkor még hát nem volt szociológus képzés egy rövid ideig, akkor még az egyetemet szolgáltuk, hát szerviztanszéknek szokták ezt csúnya szóval, vagy hát lebecsülő szóval mondani. De hát azt hiszem 94-ben megindult a szociológus képzés. Ez a szociológus képzés az azt jelentette akkor, hogy közgázra jelentkeztek, és a 3 év után választhatott ki, úgy kapott diplomát mindenki, akkor még nem volt B meg ME, hanem az 5 évet végig kellett járni ahhoz, hogy közgazdász vagy valamilyen diplomát kapjon, és a palettán megjelent a szociológus diploma is. Úgyhogy 3 éves közgazdász képzés, és utána 2 év szociológiai specializáció. Meglehetős nosztalgiával emlékszem vissza erre a korszakra, ezeket a diákokat volt a legkellemesebb tanítani, mert volt egy közgazdasági műveltségük. Nem kellett neki egy alapdolgokat megmagyarázni, mert ezt megtanulták az első 3 év alatt, úgyhogy nagyon nagy öröm volt gazdaságszociológiát tanítani. Amikor ide kerültem, de ez lehet, hogy ez korábban is így volt. Először egy kicsit visszaugrok, jó? Mert van egy korábbi kontaktus, ami egy egyoldalú kontaktus. Akkor 80-ban a szociológia szakra jártam, ez a Huszár által szervezett szociológia szakra jártam, akkor ide átjártam ide Bertalannak az előadásaira. Nagyon jó Durkheim előadást tartott, Weber előadást tartott, szabadon be lehetett ülni, és ő nem is nagyon nézte, hogy ki ül ide, hogy ő nem tudott rólam, csak én tudtam arról, hogy van egy Bertalan, akinek érdemes az előadására járni, de nagyon sokan itt voltak a korosztályon beliek. Úgyhogy az lényegében félig meddig volt csak egy az a diákoknak tartott előadást, ez kollégák is jártak ide, hogy nagyon nagy presztízse volt a Bertalannak. Mikor szociológia szakra jártam, és Weberről volt szó, akkor nagyon sokszor habozott, vagy elgondolkodott az előadó, de Ferge Zsuzsánál is többször előkerült, hogy mikor Weber szóba került, akkor hát úgy megosztotta velünk, hogy vajon ezt
hogyan gondolja Bertalan Laci. Ez a nagyon-nagyon nagy informális hatalma volt. Nekem személyes kapcsolatom igazából nem volt vele. Andorkát és konzervatívnak tartottuk. Amit most már idősként, vagy megöregedve értékelek, de hát még ha az ember fiatal, akkor megengedheti talán magának, hogy másként gondolkodjon. Rosszul érintett nagyon, hogy volt egyszer valamilyen szakmai beszélgetés, már nem emlékszem az apropóra, lehet, hogy ez egy tanszékértekezlet volt, vagy valamit összeültünk megtárgyalni, nem tudom, és úgy kifakadt a Rudi, hogy hát magyarázza már el nekem valaki, hogy mi az Isten az a életvilág Habermasnál, de azt ő úgy mondta, hogy magyarázz el, hogy világos volt, hogy nem kíváncsi a magyarázatra, hanem hát itt egy olyan fogalomról van szó, amit egy komoly szociológus nem használ. Mert az a demográfiai megközelítés, meg rétegződés, mobilitás problémák, fogalomhasználat, amit ő csinált, abban nem fért bele az, hogy valaki életvilágról beszéljen, és én akkor különösen elkötelezett voltam a fenomenológia iránt, tehát még egy kis vállalkozást is, meg a kapcsolatos problémákat is végig tudtam úgy tárgyalni, vagy megpróbáltam végig tárgyalni, hogy szerényebben fogalmazzak, hogy benne legyen a fenomenológia, hogy hát különböző módon konstruáljuk a világunkat, attól függően, hogy milyen pozícióból nézzük. Ez nagyon idegen volt Andorkánál, meg akkor jelent meg a 92-ben a könyvem, ami megint csak hangsúlyosan arról szól, hogy a szociológia mint nyelv, és hogy konstruál egy alternatív valóságot. Ez az egész gondolkodásmód, ez nem idegen volt, hanem hát összeilleszthetetlen volt azzal, amit ők képviselt. A gazdaságszociológus kör ez nem volt egy túlságosan szélesen művelt, hogy nem nehéz lenne egy listát összeállítani arról, hogy kik csináltak gazdaságszociológiát. A 90-es évek elején azt hiszem, hogy volt súlya. Azt onnan tudom, hogy hát akkor kerestek, és hát egyébként mondjuk lehet, hogy itt van egy optikai torzítás is, hogy kerestek, mert hogy volt egy érdeklődés Magyarország iránt a rendszerváltó országok miatt, és akkor kerestek mindenkit, aki kereshető volt, úgyhogy az nem biztos, hogy annak tudható, hogy valamilyen képviseltem, de volt egy újdonság benne, azt remélem legalábbis, mert Rónatos Ákossal interjúzgattunk együtt, meg küldözgettünk kölcsönösen egymásnak saját írásainkat, a jó referenciám volt. Lampland Mártával szintén ugyanilyen jó referenciám volt, hogy hát ők, akik közel álltak hozzám, meg a nemzetközi konferenciákon se, bár hozzá kell tennem, hogy egyrészt nem tudok olyan jól angolul, hogy mertem volna ilyen fenomenológiai jellemzésekbe belebocsájtkozni, meg hát a konferenciák maguk is olyanok voltak, hogy hát az volt a kézenfekvő, hogy meg arra is voltak kíváncsiak, hogy az empirikus anyagot vigyük. De ezek a beszélgetések inkább ez Magyarországnak szóltak, és nem annak, amit én képviseltem ezen belül. Meg még azokkal is jóba voltam, aki Kovács Imre körül fiatalabbak ott részt vesztek a kutatásban, itt Kristóf Luca, azért nagyon tehetségesnek tartom most is, egy izgalmas valakiről van szó. Laki Misivel, de az inkább egy ilyen informális kapcsolat, meg társasági kapcsolat, és az inkább a Juhász Pali révén, hogy ma úgy értem, hogy társasági kapcsolat, de a Juhász Pali volt az összekötő ebbe a társasági kapcsolatba, tehát ezek a beszélgetések, ezek szakmai jellegű beszélgetések is voltak, meg Szalai Julival inkább társasági kapcsolaton volt, valahol jártunk egy ilyen közös zenehallgatásra, és úgy havonta egyszer. Mártival kifejezetten nagyon jó
kombináció volt a kapcsolatunk tekintetben, hogy nagyon sokat segítettem neki, de abszolút önállóak voltak a munkái. De ott volt, minden munkában ott voltam, de úgy, hogy ő így csinálta. És az nagyon ritkán lehet ezt így eltalálni, hogy az ember úgy segít egy diákjának, hogy nem nyomja el, hanem csak lehetőségeket kínál föl neki, vagy utakat kínál föl neki, meg értelmezési lehetőséget kínál el, de a diák végzi el a munkát. Úgyhogy ez így van, meg talán most Perhócs Péter, aki még ilyen divatszociológiából, hát és most jár a doktoriskolába, aki ilyen. Meg az erdélyekről szólni kell, akikkel kifejezetten jó kapcsolatban, Kis Tamás, aki a demográfiát azt megpróbálja úgy értelmezni, hogy az is egy szóval nem a órunk előtt lévő jelenségnek a leírása, hanem az egy konstruált a demográfia, mert hogy az embernek van egy előzetes várakozása, hogy a világ az hogyan alakul, a fogalmakat dolgoz ki rá, és az a fogalom formája az, amit leír. Csata Zsombi is ugyancsak tanítványom, ő egyébként tutorja is voltam a doktoriának. Végül nem itt szerezte meg a doktoriát, hanem Kolozsváron, mert az egy gyorsabb útnak tűnt, mint ahogy itt, de ez egy mellékkérdés ahhoz képest, hogy nagyon sokat merített abból, amit hát közösen megbeszéltünk. Nagy mászlista voltam, mert hogy a Szabadkai őr, ez nem intézményesült nálunk az egyetemen, és volt egy rövid időszak, amikor hozzá lehetett jutni minden különös erőfeszítés nélkül, legalábbis nagyon könnyen megkaptam. Kitöltöttem egy papírt, vagy nem tudom mit kellett, ilyen pályázatszerűségre emlékszem, de nem volt egy nagy cécó körülötte. Kértem, és megkaptam, és a kisvállalkozás könyvemet is így írtam meg, hogy volt egy jó pár hónapos otthonlét, és a munkásprésemben is van egy ilyen Szabadkai őr korszak, az már rövidebb volt, de egy pár hónap volt az is, ami hát nagyon termékeny tudott lenni. Hát ilyen értelemben egy vidékire mentem el, hogyha az ember eljut addig a fázisig, hogy már összeszedte az anyagot, és meg kell írni, akkor jót tesz az, hogy nincs csábítás. Egyik meg nem jelent művem, amit egy kurzuson építettem föl, az lényegében kilépés a szociológiából. Ez az intézményes közgazdaságtan. A másik a munkásprés, ami lényegében ugyancsak valami módon kilépés a szociológiából, mert inkább egy hát kultúrtörténeti munkáról van szó. Olyan modernitást próbáltam megérteni ebbe a könyvbe. Sajnálom, hogy a robotizáció, mesterséges intelligenciának a kérdése az kicsit később került elő, már lett itt hangsúlyosan a szakirodalomban. Biztos ezt állítottam volna. Legalábbis a bevezetőbe, vagy szóval végigvettem volna, hogy az embernek a robotizáció az azzal kezdődött, hogy ez az embernek a robotizációja a terrorizmusa, hogy történt meg. Mert lényegében onnan már csak egy pici lépés volt, hogy akkor ma az embereket kicseréljük készülékekkel, és már az is meg tudja csinálni. Hát erről szól ez a könyv. A sumázat pedig az akarna lenni, hogy végig az jellemezte a pályámat, hogy ha eljutottam egy bizonyos pontig, és éppen az lett volna a feladat, hogy azt belakjam, kibővítsem, gazdagítsam, akkor abból mindig kiszálltam, nem volt folytatás. Ez a replika könyvjel is így volt. Úgy éreztem, hogy alakítottam egy olyan megközelítés, meg fogalmi rendet, hogy utána már nagyon könnyű lett volna azt fölhasználva publikációknak a sorát elindítani, de nagyon-nagyon nem volt ahhoz kedvem, hogy ezt feléljem. A kisvállalkozás könyvvel is ez történt, hogy eljutottam egy olyan pontig, ahonnan már úgy körül tudtam nézni, és akkor azt már nem volt kedvem tovább csinálni, és az összes többi, amit írtam, mindegyiknek ez volt a sorsa, hogy eljutottam egy darabig, és utána abba hagytam. Sose voltam belül egy szakmán, csak ezt nem akartam egy szakmát csinálni,
hanem mindig egy problémát megoldottam, és irtóztam attól, hogy utána annak a szakembere legyek, és tovább léptem. Ha megnézed, hogy miket műveltem, milyen témakörökben tettem le ezt, azt az asztalra, tulajdonképpen ezek kapcsolódnak valami mindig egymáshoz, de mindig egy új lapot nyitottam.